köszöntünk mindenkit asztrobarsamunkon. Szeretnénk Önöket bevezetni az asztrológia világába, ugyanis farsankor lehetőségünk van alaposkodni és olyan világba belépni, esetleg átváltozni, ami a hétköznapjainkban szokatlan volt. Bemutatom háziasszonyunkat most. És mivel boszorkány ördög nélkül nincs, bemutatom ördögöcskét, dögöcskét. Még mielőtt elkezdenénk műsorunkat, megosztok Önökkel egy boszorkánytitkot, ami természetesen nem más, mint a jóslás. Mit akarsz itt jósolni? Mit titkologol? Na ne hidd, hogy akármit megosztok a tisztelt közönséggel. Csak az egyik jóslási módomat mutatom be. Miért? Hány van? Hát persze, hogy több van. Lehet kártyából, csillagokból, csontokból, tenyérből, de ma este gyertyákról fogunk jósolni. A gyertyák a fényt szimbolizálják, nélkülözhetetlen tartozékai. A mágiás rituálék sokszorosítják és irányítják az energiát, segítenek meggyorsítani a folyamatokat. Színek és illatok együttműködésével még jobban megnő az erejük. Ha bármilyen célból meggyújtunk egy gyertyát, kontaktusba lépünk a tudatalattinkkal. Gyertyalámból jósolhatunk másoknak, de saját kérdéseinkre is kaphatunk választ. A gyertya égetését, szertartását érdemes elsötétített, szélvédett, húzatmentes helyen végezni. Állítsunk 3 darab egyforma gyertyát 3 alakban az asztalra, és gyújtsuk meg. Ha éppen valamilyen fontos kérdés foglalkoztat minket, lazduljunk el, ürítsük ki a gondolatainkat, és meditáljunk el a kérdést. Látok egy gyönyörű csillagabrost, és mit lát? Milyen asztal? Jaj, nem te. Ez az ég volt. Csillagok ide-oda csoszognak, csacsognak, de valami utat látunk előtt. Mulatság, vár, mulatság, vár. Csillagcsalád, csillagépen, csillagvára csoszognak. Csillagvalpi, csillagcipő, csillagcsapra csatoljog. Csillagképi, csillagruhák, csillagvízzel csinosítja. Csillagtimi, csillagkörmely, csillaglakkal csillogtatja. Csillagoti, csillaghaját, csillagporral csomaggatja. Csillagcsengő, csillaghintó, csillagvára röpíti,